Vedd le. Jó, tedd bele a cukrot. Várjál. Tedd bele a cukrot, így Levi, tessék. Kettő. Jó, srácok. Gyere, gyere! Adja, lefogom. Adja még egyet, még kettőt. Gyújtsam? Nem, sem. Fogd, ameddig tudod, fogad. Tartsod! Rád, rázad. Assza, várj. Emető. Tegyél még bele, majd meg kell. Zoli, figyelj! Világíts el, már én nem látom. Figyelj! Elállt, baszki. Világíts! Mehet még? Nem, ilyenkor már csinálj. Nem, ezt már vigyük vissza. Figyelj, földön. Adjatok nekünk is. Tedd meg mindent. Na, csak elhozza jár. Nincs sem elég. Lesz a háromszor, várjál! Nem, egyébként add már! Nem, azt a hármat elosztjuk, az kész.